Akkor mindenkinek nagyon jó napot kívánok! Üdvözlök mindenkit! Hát itt vagyunk a házkörbe futós videóban. Bizony 6-szor körbe kell futnom a házat. Hoztam magammal a kulacsot is természetesen. Szóval szerintem... kezdjük el! Csak a végén lesz majd nehéz. Gyerekek! Kezem nagyon fáj. Fogomban a kulacsot. Várjatok, el kell dobálnom a kulacsom. Megfogom a kezembe. Ezekkel a hangokkal ne foglalkozzatok. Léci! Első kör lefutva, még van ott. Az a baj, gyakran iszom, akkor el fog fogyni a vizem. Gyerekek! Kell hidratálni, basszus! El vagyunk a második kör felénél. Csak akkor állok meg, nagyon kell, de az remélem ritkán lesz majd. Becsukni ezt a kulacsot. Háromnegyedét lefutottuk a
Második körnek. És látszok, és promó, bocsánat, de nagyon köszönöm neked, Nassau Matyosz, hogy támogatod a csatornámat, és tényleg nagyon köszönöm neked. Második kör lefetve. Még van 4. Most már gyerekek, csak be kell csukni a kulacsot, különben rám folyik az egész. És akkor tiszta víz leszek, de most örömhír, szerencsére lefutottuk a második körünk felét. Még 3,5 kör van hátra, és akkor végzünk a kihívással. És nagyon megköszönöm, hogyha benyomjátok a lájkot és feliratkoztok, mert már csak 2 feliratkozó kell, és 20 feliratkozó van. Szóval fejeljétek be a feliratkozó gombot és a like gombot, ezek nagyon sokat jelent. Én szeretném megköszönni az 1400 megtekintéses shorts videómat, és kacok, mérföldkövet értünk el összesítésben. Összes videó megtekintései elérték a 3000 megtekintést. Nagyon szépen köszönöm nektek ezt a sok támogatást. 3-4-ig lefutottuk. Mindjárt végzünk. Egyébként Nassau Matyoszra is állítok. Harmadik körünket is lefutottuk, és kacok, Nassau Matyoszra is iratkozzatok fel, ugyanazon a nevem van fenn YouTube-on. Túlléptem már a 600 feliratkozót, szóval ha lehet, akkor adjatok neki egy esélyt. És köszönöm nektek. Közben már mindjárt elérjük a harmadik körünk felét. Úristen, ugye megisztom a vizemet, ami nagyon rossz, mert most értük el a 3,5 kört, egyre gyengébb vagyok, még van 2,5, az már nem olyan sok, tényleg nagyon megköszönöm, ha feliratkoztok, ezeken nagyon sokat jelent.
szeretném, hogyha június végére meg lenne a műfeliratkozó. Köszi, srácok. Lépjük a felét, mindjárt a 3/4 is. Hoztad a gyerekek. Hú, baszki, mindkét cipőfűzem kigatődött, szóval megbocsájtatok, akkor ezt itt most bekötném majd. Gyerekek, vigyelek le. Be kell kötni cipőt, aztán a lábam vigyelek. Amúgy olyan érzés volt most így megállni, hogyha nem lennének lábaim. Nagyon bizsélek. De túléltük a harmadik körünk 3/4-ét. Nem sokára a Part 2 is jön. Most csak annyi cukros challenge-ba. Part 1-et is csekkoljátok, létszi. Egyedik körünket is lefutottuk. Kb. 12 perc alatt. Aztán még van 2. Túléptük első körünk 4-ét. Pontosan most. Hát csak 2 és 3/4 körünk van hátra. Kezdek izzadni. Azt a mindegy, gyerekek. Ez a challenge. Ez nehezebb, mint én azt gondoltam. Bakja. Szóval ez a challenge. Most mondom nektek, 6 körre rohadt nehéz. A feléhez elérkeztünk a 4. körünknek. Ami azt jelenti, hogy már csak 1,5 körünk van hátra, és megcsináltuk a challenge-et. Hú, bazzeg! Remélem a YouTube engedélyez majd a kommenteket, akkor írjátok le kommentbe, hogy szerintetek milyen videó legyen a következő, amit megcsinálok. Lehet bármi, de azért olyan, ami 10 éves kor fölöttieknek való. Lehet challenge-et, gameplay videót, azzal még kell egy kicsit haladnom majd előre. 3/4-ét lefutottuk a 4. körünknek. Gyerekek, lefutottuk a 4. körünket is, szóval
Jön az 5. és egyben utolsó kör. Végzünk a challenge-et akkor. Nem kell sok. Már nagyon izzadok. Jó, hogy hoztam magammal vizet, mert rosszak, akkor nem bírnom ki. Első körben 4. túlléptük! Azt a kupa! Gyerekek, ez nagyon nehéz! Elértünk az utolsó körünk feléhez. Tényleg nem kell sok. Tudjátok, hogy rohadt fárasztó. És kommentálni is. Azt a lús. Ott vagyunk. Másik cipőzem kiatolódott, de nem baj, eddig kibírja. Becsukjuk. Már nagyon kevés kell. 3-4 is túlléptük. Másik cipőfőzőm már majdnem feladja a harcot, de még nem. Úristen, gyerekek, mindjárt ott vagyunk. 3, 2, 1, itt vagyunk. Azt a minden, gyerekek. A lábam egekben van, de attól még nagyon meg szeretném nektek köszönni, hogy itt voltatok velem 18 percig, és követtétek nagy küzdésemet. Betartom a szavam, hogyha tudom, igaz, hogy 16 óra körül akartam felvenni ezt a videót, de kicsit az idő elcsúszott. De attól még tényleg ez egyszerűen meghálálhatatlan boldogság nekem. Szóval tényleg nagyon köszönöm nektek, hogy itt voltatok velem, és akkor Messzó Matyosz, iratkozzatok rá fel, egy nagyon jó videós, már túlépte a 600 feliratkozót, amivel nekem is konkrétan álmodnom se lehet. Elizzadtam, mint egy szar. Most megyek fel a lépcsőházban, de még megy a videó. Szóval, ja. És nálam is létszik, ha megengeditek, akkor iratkozzatok fel és nyomjatok egy hatalmas lájkot. Ez nekem egy óriási visszajelzés. Hatalmas lájk, megköszönöm. Elköszönök nektek. Nagyon köszönöm, hogy itt voltatok ebben a mai videóban. Remélem tetszett, ha igen, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Én Peti voltam. Legyetek jók, sziasztok!